A vasárnapok közül a legszebb, a legkedvesebb az az első májusi vasárnap, amikor édesanyánkat, nagymamákat, dédmamákat köszöntjük. Ma mi is emlékeket, érzéseket szeretnénk ébreszteni, de utolérhetjük a szándékunkat, anyánk szeretetét. A kérdésre hadd válaszoljak egy kis japán verssel. A címe A gyermek és a krizantém. Mondd nekem, kedves virág, hány férfinod lehet? Kisfiú, miért kérdezed? Annyi, ahányszor anyád egyetlen nap gondol rád. Minden ember szereti a fényképeket, különösen a fényképalbumot. Ahogy lapozunk benne, felidéződnek életünk érdekes, kedves pillanatai. Most lapozzuk fel képzeletbeli fényképalbumokat. Nagymama, nagypapa és egy kislány. Nagypapa, nagymama és egy kisfiú. Kislányból nagynő lett, a kisfiúból nagyfiú, találkoznak, szerelmesek lesznek. Az első születésnap. Déli köszöntése. Az óvodában. Első baleset. Anya sír és aggódik, apa ideges, a haját tépi, és aggódik. Az első osztályban. Mai technika segítségével a következő percekben mozgóképre váltunk. A nyelvnapja az iskolában.
mindenre már híve, neki van a világon a legeslegjobb szíve. Bizony nincs a naptágaznak mosolygós ablakjuk, szobát ma virágokkal tel és telerakjuk. Amit érzünk, amit szólnánk, vidám dalban öntjük, édesanyám tényleg szóval szívből felköszöntjük. Mennyei jó atyám, őriző háztulom, kellőn a fényénél hozzád fohászkodom. Fejed tart előtted a fűszál virágszál, hálát adok néked, hogy rám vigyáztál. Ne hagyj el engemet, édes jó Istenem, függesztőző szemed, édes jó anyámra, nincs áldás fejére, a lába nem ára. Nem tudod szeretni a világon senki, mint a nagymamám tud engem szeretni. Akármit kívántam, megtette egy szóra, még a csillagot is rám rakta volna. Éjjel-nappal érzek, mikor beteg voltam. Magát nem kímélte, csak értem aggódott. Mikor felgyógyultam fáradt két szemében, örömködnek éttek, s csókolva becézett. Én Istenem, áld meg, őrizd a nagyikámat, hogy viszonozhassam én ezt a nagyjóságot. Lássak szemébe boldog örömkönnyeket, s ne lássam én őt soha húsnak szenvedőnek. Színes ceruzával rajzoltam egy képet, anyák napján reggel, édesanyám néked. Lerajzoltam én egy aranyos madarat, aranyos madárra, aranyos tollakat. Elkészült a madár, nem mozdul a szárnya, pedig hogyha tudna, a válladra szállna. Eldalolná csöndben, teléked egy dalban, amit anyák napján mondani akartam. Öntözgettem rózsafámat, de nem is hiába. Anyák napja ünnepére kihajt minden ága. Kismadárka szólj az ágon gyönyörűen szépen, ne legyen ma bánat az én jó anyám szívében. Néked álmodom anyu, a napnak sugarát, láttam azt a szélben az aranyszínű ruhát. Néked álmodom az égbolt gyöngyeit, mint fürge tündék, apró csaklanyait. Elhozom néked anyu a hulló csillagot, zsendülő mezőkről az édes illapot. Elhozok én onnan méhecskét virágot, és megálmodom néked az egész világot. Ha csak egy virág volna, én azt is megkeresném. Ha csak egy csillag gyúlna, fényét ide vezetném. Ha csak egy madár szólna, megtanulnék a hangját, ami csak szép, jó volna, édesanyának adnám. Tudok egy varázsszót, ha én azt kimondom, egyszerre elmúlik minden bajom gondom. A kávé keserű, a márkás savanyú, csak egy szót kiáltok, csak annyit, hogy anyu. Már is porcukolgunk kávéba, márkásba,
csak egy szóba kerül, csak egy kiáltásba. Keserűből édes, rosszból csuda jó lesz. Sírásból köszönjel, aranyokra szól ez. Anyu, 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 hangzik este reggel. Jaj, de sok baj van egy ilyen kisgyerekkel. Anyu, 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 most is kiabálom. Most semmi baj nincsen, mégis meg nem állnak. Csak látni akarlak, anyu, fényes csillag. Látni, ahogy jössz, jössz, mindig jössz, ha hívlak. Látni sietséged, angyal szelídséged, odabújni hozzád, megölelni téged. Olyan a szemed, mint a nap az égen, örködve kíséri minden kis lépésem. Ragyogó sugarat szól minden utamra, örködő szemedet felhő ne takarj. Jóságos két szemed, őriző oltalmon, mint a fényes csillag, mindig úgy csünd rajta. Jóságos két szemed, könnyet ne hullatkod, mint a fényes csillag, mindig mosolyogva. Hogyha virág volnék, ölelnélek jó illattal, hogyha madár volnék, dicsérnélek zengő dallal, hogyha mennybolt lennék, aranynappal, ezüstholddal, beragyognám életedet csillagokkal. Virág vagyok, ékes, piros színű gyönge rózsád, madár vagyok, fényes dalcicsilag, csöpkis égőskán. Egeri szépséges, aranynappal, ezüstholddal, beragyogom életedet csillagokkal. Ha nagy leszek, anyám, fiad ígéri neked, nagyon-nagyon boldogán foglak tenni téged. Te érted dolgozom, örökké szakadatlan, hogy visszaadjam mindazt, amit tőled kaptam. Ha nagy leszek, anyám, tiéd lesz napom éjjel, ott egy régi mosolyolt orcádra visszatérjen, hogy eltüntettessem rólad a volt keresztet, mely fáradt szép személy alatt megdúlva. Ha nagy leszek, anyám, csak te érted élek, becézni foglak majd, és a szereted is még. Hogy meghálálja a lelkem látni a csodáját, és éten szenveded az élet boldogáját. Ha nagy leszek, anyám, így boldog fogsz majd járni, egész világ tisztelni fog és csodálni. Arcodban elfújik a gond és a néma bánat, a világ irigyli majd az én éva anyám, édesanyám. Megtanultam, s el is mondom édesanyánk ünnepén. Reggel imám azzal kezdem, este azzal végzem, az én édes jó anyámat áld meg, s tartsd meg Isten. Édes jó anyám, az imádságom, égy be a kolyó Istennem, rá nagyon vigyázom, hintse be a csodat.